ebben a mai videóban a Spike-ot fel fogjuk pusolni 1000 kupára, már nagyon sok kell már hozzá még, de már meg vagyok, hogy kill, az szép, azt mondjuk kellettetted is. Legyen ideges, gyerünk már, ott az orrikóz, de basic béna, Amúgy egy kérdésebb lenne hozzátok, amúgy, hogy ti várjátok az új update-ot? Mert már meghosszabbították azt, hogy mit is változtattak meg? Hogy nem tudom, hogy is hívják azt. De kurva anyátokat, nem anyátok, csak innen, jó, megöltem egyet. Természetesen legyen létszény -9. Jó, köszöntöm szépen. Igen, láthatjátok, hogy nagyon sok kupa kell, bár 50 kupa kell. Az körülbelül egy olyan 5 win, vagy nem tudom, de igen, azt hiszem 5 win. Amúgy csak lúzolni sikerül, mert hát nagyon nehéz pusolni, meg ugye a random csapattársak, és ezt elmondtam, igen, random csapattársakkal fogjuk felpusolni, és igen, botok vannak. A srácok nagyon botok vannak, de amúgy megpróbálok vagy lekempelni. Jó, na, válaszok a kempet. Most jó ez a kempelés. Campbell Evolutions. Camp Evolutions. Láthatok, kitettem egy posztot amúgy, hogy megszereztük az emotot. Kurva anyát embernek nehéz. Nem egy ilyen ember kint áll, még be vannak kint. Ide jön azonnal. Ja, az nagyon béna volt. Kurva arra béna volt. Villa az csak le tudja szedni. Hogyha mondjuk nem hanem ez, meg a Juha Szedkár az el fog menni. Jó, de felfelem. Hát nem kellett volna amúgy visszaszínni a levegőt. Mi a fa történik, de komolyan már. Ebből nem lesz win, gyerekek. Ebből nem lesz win. A fasz jó fúj kint a szél, he? Cigány, gecóva, he? Hogy ilyenkor szogykodó helyzet ott. Stámmák, várjál. Közben megy a tesóba az szót. Don kurvára, nagyon fúj a szél, he? Mi történik, he? Gecóva, he? Na már mindjárt éledek, és akkor Jó, top 2, GG! Nem is éri meg majd levinálni, mi van veletek? Nem is kell levinálnunk. Minek? Mi értelme van a vinnek? Nem? Hát mondjuk az majdnem hoztuk, amúgy az anyádat tészted. Tudom, amúgy felment pár minusszal. Na, köszönöm szépen, hogy megnéztetek a rajtokat, vagy